Sokaknak a tudományos jövőt és a szakmai előmenetelt Oxford vagy a Cambridge-i Egyetem jelenteni, ám bár mai vendégünk inkább a keleti kultúra őshazáját, Kínát választotta. Dr. Kovács Anita tanulmányait Gyulán kezdte, majd a Szegedi Tudományegyetem hallgatójaként, később pedig PhD hallgatójaként mutatta be, hogy akarattal és kitartással bármi elérhető. Napjainkban a Yulin College Shanghai iskola kémiatanáraként dolgozik, de nevéhez kötődik egy igazán érdekes rákdiagnosztikai kutatás szintézisének megoldása is. Nem is lopnám tovább a szót, Amondó vagyok, meséljen erről a színes karrierről és saját kutatásáról maga, dr. Kovács Anita. Szia, köszöntelek a stúdióban! Szia, köszönöm szépen a meghívást, nagyon megtisztelő. Egy rendkívül színes önéletrajzról beszélhetünk az alábbiakban, ahogy nemrégiben is böngésztem mindazt a munkásságot, amivel foglalkozol, és amit eddig letettél arra a bizonyos asztalra. Tudnál egy kicsit esetleg arról mesélni nekünk, nekem és a kedves nézőknek, hogy mi motivált és mi motivál napjainkban is arra, hogy a saját tudományágadon belül, a saját kutatásaidon belül minduntalan előre juss. Nyilván ki fogunk majd arra is térni, hogy ez mivel járt, majd milyen utazásokkal és milyen világkörüli utakkal, de ettől függetlenül mi az, ami folyamatosan előre visz? Ugye én gimnazista korom óta érdeklődöm a természettudományok iránt. Én gimnáziumban úgy gondoltam, hogy biológus szeretnék lenni, aztán egy kis csavarral vegyész lett belőlem. Szintetikus, szerves kémikus, preparatív vegyész, hogyha jobban akarjuk részletezni, akkor peptidkémikus. Vegyész lettem, de igazából mindig megmaradtam a biológia, kémia, orvostudomány határterületein, és tehát van bennem egy alap érdeklődés a természettudományok, orvostudományok iránt, és annyi megfejtetlen kérdés és annyi megoldandó feladat van ebben, és én úgy érzem, hogy ha ezeket a kérdéseket megválaszoljuk, és ezeket a feladatokat megoldjuk, akkor az elősegít, tehát segítség a társadalom számára egy hasznos dolog, mert én mindig azt keresem, hogy hogyan tudok hasznosan működni, hasznosan dolgozni, hasznos része lenni a társadalomnak. És én úgy gondolom, hogyha a kutatásaimmal, az eredményeimmel előre tudom vinni a világot. Igazából engem ezt hajt mindig a hasznosság érzése. És ez a természettudományos érdeklődés ezzel a hasznosságra való törekvéssel így kombinálódott, és ez hajt engem. És a bennem rejlő természetes kíváncsiság. Tehát mondanád azt inkább, hogy ez egyfajta intrinzikus hajlam, vagy pedig kötnéd esetleg bármilyen példaképekhez ezt a minduntalan előrehaladási késztetést, vagy ezt az előrehaladási érzést? Ez úgy belülről jön, tehát ez egy belső motiváció, hogy haladjunk és csináljuk, és legyen értelme és minden. Példaképeim vannak, például a kedvenc tudósom, a kiváló kvantumfizikus Richard Feynman, ő az én kedvenc tudósom. Én nem igazán értek a kvantumfizikához, fizikához valamelyest, tehát én tanítottam fizikát is Kínában, tehát nem idegen számomra a fizika. Őt tartom ő egy ilyen fenegyerek tudós volt. Tehát egy nagyon laza, nagyon jókedvű, nagyon jó humorú, és mégis olyan szuperokos ember volt. Tehát a 60-as években, főleg Amerikában, ő hát ma úgy mondanánk, hogy celeb, tehát egy ilyen tudós celeb volt, és az ő munkássága, hogy ő ennyire okos, és ő ilyen fantasztikus művet hozott létre, ez nekem nagyon példaképként szolgál. Ha közelebb kell nézni, magyar példakép, igazából a férjem munkássága, szerves kémia professzor, gyógyszerkémia professzor. Én őt itt az egyetemen ismertem meg, és én nem azért, mert az én férjem, hanem tehát ezt más volt diákjaim, kollégái is tudják igazolni, hogy ő kiváló a saját területén, és szerves kémián belül mind szerves kémia, gyógyszerkémia oktatás területén, mind szerves kémiai szintézisben
Nekem ő igen egy példakép, és mivel az ő gyerekei nem vitték tovább a vegyészmesterséget, én valahogy úgy érzem, hogy mint a párja, én viszem tovább az ő szellemi örökségét. Ha ismereteim nem csalnak, akkor a Gyulai Erkel Ferenc Gimnázium volt diákja voltál, nem véletlenül jelent meg talán, ha jól emlékszem, a gyulai csoportban is, a Facebook közösségi oldalon rólad jó pár cikk az utóbbi hetekben, főként azért is, mert most Magyarországon tartózkodsz. Mit tudnál esetleg arról elmondani, minek köszönhető még az, milyen pontokat emelnél ki, aminek köszönhetően mondhatjuk azt, hogy akkoriban egy lány, egy értékes tanuló, ott a Viharsarok résztől nem messze, Kelet-Magyarországon eljut oda, hogy később kínai neves iskolákban taníthat, és még az Egyesült Államokat is megjárhatja. Hát én nem tudom, én mindig ilyen motivált voltam, már általános iskola elsős koromtól kezdve is, tehát akkor ugye ez még nem volt tudatos. Még azt mondanám, hogy gimnazista koromban sem volt ez tudatos, valahogy én ilyen ambíciózus típus vagyok. Tehát mondanék egy aranyos példát még általános iskolából, ha szabad, hogy én úgy mentem általános iskola elsőbe, hogy én nem tudtam még olvasni, tehát egy átlagos elsős voltam, és véletlenül egy olyan kislánnyal kerültem egy padba, akinek a nagymamája tanítónő volt, és megtanította a kislányt olvasni. És engem annyira zavart, hogy ő már előrébb tart nálam, és én akkor ugye még nem tudtam, mi az a szó, hogy ambíciózus, engem csak zavart, hogy ő bár tud olvasni, én meg nem. És én annyira siettem azzal, hogy én megtanuljak írni, olvasni, hogy utolérjem a padtársamat. Mert neki mindig külön feladatot adtak, és én is azt akartam, hogy én is meg tudom csinálni, én is képes vagyok erre. Tehát már akkor látszódott ez, és általánosban, a Bai Zoltán általános iskolába jártam Gyulán, és akkor is minden versenyre engem küldtek, vers- és prózamondó versenyeket nyertem végig a 8 évben, helyesírási verseny, szépkiejtési verseny, természettudományi verseny, még országos rajzpályázatot is nyertem, és akkor, tehát ugye Gyulán a legnívósabb gimnázium az az Erkel Ferenc Gimnázium egyértelműen. Én német szakos voltam általánosban, és akkor, hát már akkor látszott, hogy angol nyelv nélkül azért nem lehet haladni, úgyhogy szüleim beirattak a speciális angol specializációra, osztályba, és akkor nekem 4 évig heti 10 angol órám volt, és akkor én találkoztam ott egy kiváló biológia tanárral, Boros Mihály tanár úrral. Az ő biológia órái nagy hatással voltak rám, ott eldöntöttem, hogy én biológus szeretnék lenni, és ez a belső motiváció, ez az agilisság, ez a feljebb jutásra való igény, ez mindig bennem volt. Hogy mindig lehetünk jobbak. Igen, így lehetne. Igen. És engem, tehát hogyha nekem vannak sikereim, bármi siker, tehát például valamilyen díj, valamilyen versenyt megnyerek, én akkor nem dőlök hátra, tehát engem utána nem vet vissza az a díj, hanem én olyankor, hogy még többet, még feljebb és még akarok, és akkor én mindig jutottam följebb, és akkor aztán Szegedi Egyetemre elsőre föl is vettek biológusra. A tanár úr azért javasolta Szegedet, a Szegedi Biológiai Kutatóközpont miatt, hogy nagyszerű lehetőségek vannak itt. Én ezért választottam a Szegedi Egyetemet. Szegeden kívül én mást be sem jelöltem, tehát nekem mindenképpen Szeged volt. 19-re húztunk egy lapot, akár úgy is lehetne fogalmazni. Igen, hát a biológus szakot jelöltem meg először, és nagyon szerettem akkor a fizikát is már, úgyhogy másodiknak a biofizika szakot jelöltem be, akkor még voltak ilyen szakok. A biofizikát jelöltem be, nagyon billegtem a biológia meg a fizika között, aztán összejött a biológia, és én biológusként nagyon sok kémiánk volt, nagyon sok kémia kurzusunk volt, és többek között volt a gyógyszerkémia kurzus, amitől én akkor teljesen elvarázsolódtam, meg a szerves kémia kurzustól, és akkor úgy döntöttem, hogy jó, akkor inkább szakot váltok, és akkor így lettem vegyész, de amint mondtam, igazából mindig a biológia, kémia, orvostudomány, fizika,
határterületein, metszetein dolgoztam én, tehát egy ilyen nagyon science ember vagyok, úgyhogy... Talán akkor elmondható az is, hogy valamilyen szinten azért ez nyilván a Szegedi Tudományegyetemnek is egy rendkívül jó reklám, már csak azért is, mert hogy elmondhatja azt, hogy a professzorai, oktatói, egyben pedig volt hallgatói, tanulói milyen pályafutást is képesek bejárni. Ha már pályafutásnál tartunk egyébként, akkor lehet, hogy egy kicsit érdemes lenne beszéljünk azokról az utazásokról, amit nem más egyébként, mint és engem meg, hogy hivatkozzak, a Szegeder cikke is lehozott nem is olyan régen, ami pedig úgy nyilatkozik, hogy az amerikai álomszámotokra Kínában valósult meg. Adódik a kérdése egyből az átlag nyugat-európai, közép-európai gondolkodás szerint, miért pont Kína? Hát ez kicsit véletlenül jött nekem, tehát én ugye megszereztem Szegeden, tehát én büszkén vállalom, hogy a Szegedi Egyetem hallgatója voltam. Ez nekem Szeged nekem egy fontos pont volt az életemben. És akkor én ugye 2019-ben szereztem elméleti orvostudományokból PhD fokozatot, és akkor én úgy éreztem, hogy amit én szerettem volna, azt Szegeden elértem, mert az orvoskaron nem csak tanultam, a Szegedi Egyetemen nem csak tanultam, hanem az orvoskaron 10 évig én tanítottam orvosi kémiát, angol és magyar nyelven, aztán én dolgoztam, volt szerencsém a Magyar Tudományos Akadémia egyik kutatócsoportjában részt venni, valamint Szegeden egy biotechnológiai cégnél, mint junior szerves kémikus dolgozni. Tehát sokszor nálam, legtöbbször általában 5-6 szálon futottak az események, tehát nekem 2008-tól 2020-ig, míg el nem mentem, nekem rendes bejelentett munkahelyeim voltak a tanulmányaim mellett. Mindent érzékelek ebben a történetben, ne haragudj, csak unalmat nem egyébként. Ez tartható így, ilyen intenzitással? Én 2008 és 20 között nem aludtam. Tehát egyszerre mondom, 5-6 szálon mentek az események, és tudod, mindig volt, hogy konferenciára készülni, és ugye konferenciára a Szegedi Egyetem támogatott engem, tehát elküldtek konferenciára, volt lehetőségem részt venni, támogattak, de ugye mindig kellett produktumot vinni, posztert vagy orális előadást. És én mindig arra készültem, mindig azért is dolgoztam, nyilván a nemzetközi rangos folyóiratokban megjelent publikációkért, valamint a nemzetközi rangos konferenciákon való részvételért. És akkor aztán én versenyekre jártam folyamatosan, nem mindig, de nagyon sokszor nyertem is, tehát díj nélkül én soha nem jöttem haza sehonnan. És akkor 2019-ben, mikor megszereztem a PhD fokozatot, én úgy éreztem, hogy itt akkor elfogytak a további lépcsőfokok, tehát hogy akkor most már nézni kellene valamit, ami még feljebb lépcsőfok. És én gondolkoztam én mindig az, hogy majd egyszer külföldre megyek, de én szerettem itt Szegeden dolgozni, a tanszéken, szerettem a biotech cégnél dolgozni, szerettem a diákjaimat, szerettem tanítani, én jól éreztem itt magam. Ez 2019-20-ra, amikor végeztem, akkor én úgy éreztem, hogy én itt elértem azt, amit én kitűztem célul, és a 2020 tavasszal, mikor pont a Covid lezárások elkezdődtek, és ugye mindenki home office-ban volt, de hát kémiát nem lehet home office-ban csinálni, úgyhogy mi a férjemmel bejártunk a laborba, és az egész Dombtéren, a Kémia Intézetben mi voltunk ketten, tehát borzasztó depresszív volt, és nekem ki kellett találnom valamit, hogy törjek én ki ebből. És elkezdtem külföldi munkákat keresni, és a legelsők között egy amerikai egyetem kihelyezett tagozata Kínában, egy Wenzhou nevű 10 milliós kínai városban hirdetett szerves kémia, gyógyszerkémia professzori állást. És az egész leírás tökéletesen illett rám, és akkor én összeszedtem minden dokumentumomat kértek, és benyújtottam, és nekem ez egy ilyen álomállás volt. Egy-kettő másik állást is megpályáztam, de úgy nem igazán foglalkoztam velük, és akkor aztán egy hét múlva kaptam Kínából az amerikai programvezetőtől egy e-mailt, hogy felkeltettem az érdeklődésüket, és szeretnének behívni engem interjúra.
nyilván online interjúra, mint ahogy online ment az egész világ, meg hát ugye, ha nem is lett volna Covid, akkor is online lett volna, tehát 10 000 kilométert csak úgy passzióból nem utazik az ember. Úgy az ember, igen. És akkor volt egy első körös online interjú, ott nem csak magamról kellett beszélnem szakmailag, hanem egy minta órát is kellett tartanom, tehát ők szerették volna látni, hogy én hogy tanítok egyetemi szinten. Akkor ugye már 10. évemet töltöttem az orvoskaron, tehát volt tapasztalatom már. Bizonyos mennyiségű tapasztalatra következtetni. Igen, úgyhogy ez nem volt nekem nagy kihívás, és én úgy éreztem az interjú után, hogy ez jól sikerült, és olyannyira jól sikerült, hogy másnap reggel ott volt az e-mail, hogy nagyon szeretnének velem tovább haladni, és az amerikai dékánnal egy 15 perces beszélgetést, mint második kör kezdeményeznének, és akkor másnap volt a dékánnal interjú, amiből 75 perces beszélgetés lett. Én már néztem jobbra-balra, hogy mi folyik itt, hogy a dékán még mindig beszél, és már úgy beszélt, hogy bemutatta az egész kampuszt, és én majdnem megkérdeztem, hogy uram, én föl vagyok véve, hogy ön elmondja, hogy hol van a konditerem a kampuszon, mert egyébként, ha nem vagyok fölvéve, akkor ez irreleváns. És mondta, jó, vége lett, oké, és akkor másnap reggel megint ott volt az e-mail, hogy a HR-esek szeretnének velem bértárgyalni, és akkor találkoztam online a HR-esekkel, megbeszéltük a szerződésemet, és 2020 áprilisában elkezdődött a nagy bürokráciai folyamat. Ugye, amit tetézett a Covid, mert tehát Kínába bejutni, tehát hivatalosan, nem turistaként, hanem mint munkavállaló, rengeteg papírmunkával jár. A magyar bürokrácia is hát elég labirintus, de még a kínai, ha erre lehet egy lapáttal dobni, akkor ők dobnak még egy lapáttal, és meghívólevél, és vízum, és dolgozói, és minden, és tehát nagyon bonyolult. És elkezdtük ezt intézni, és mikor ezek a papírok megvoltak, akkor jött az, hogy az amerikai kollégáim, a HR-esek elkezdtek nekem Covid idején, amikor havonta egy repülő ment Magyarországról Kínába, repülőjegyet szerezni arra az egy repülőre. Úgyhogy a kínai állam engem stratégiailag nélkülözhetetlen személyé nyilvánított, mert csak vagy állampolgárok, vagy stratégiailag nélkülözhetetlen személyek léphettek be Kínába akkor. Tehát Kínába akkor a leges legszigorúbb lezárások voltak, mindenki otthon ült, és hetente egy ember a családból 2 órára mehetett ki, elintézni, amit online nem lehetett elintézni. Úgyhogy ilyen körülmények között mentem én Kínába, így jutottam be, tehát így kaptam állást Kínában egy amerikai egyetemi oktató-kutatói állást. Mondhatni nyilvánvalóan, ha akarunk, hanem akkor is emlékszünk erre, pedig már 4 éve történt mindez, ami történt velünk a Covid-járvány idején, és emlékszünk természetesen magyarországi viszonylatokban is arra, hogy milyen korlátozások és milyen bürokratikus folyamatok árán tudtuk éppen azt elérni, amit szerettünk volna. Ezután az utazás után én Amondó vagyok, beszéljünk majd arról is, hogy milyen szakmai háttérrel kell ahhoz rendelkezni, hogy valaki külföldön oktathasson. Ezen kívül arról is fogunk majd beszélgetni, hogy mi mindent oktatsz külföldön, nem csak arról, hogy milyen szinten, hanem hogy mi mindent is. Mégis menjünk egy rövid reklámra, úgyhogy köszönöm az eddigi válaszaidat. Köszönöm. És a kedves nézőknek is üzenem, nem menjenek sehová, most egy rövid reklám következik, de már is visszatérünk. Ugye a Jack-o'-lantern, ugye így nevezik angolul magát ezt a töklámpát. Érdekes lehet, aki úgy mondjuk szeret olvasni, mert egy tényleg kivételes emberi pálya és pályafutás, meg tanmese a kitartásról. Tehát... Ezek a hírek eddig is velünk voltak, vagy ehhez hasonló megfigyelések és álhírek. Valójában nincs ok nagyobb ufólásra, mint egyébként.
Melyik a kettő közül a nehezebb, az embert tanítani, vagy a kutyát tanítani? Hát az embert, nyilván az embert, mert mi sokkal árnyaltabbak vagyunk. A kutyára azt szoktam mondani, hogy nála vagy fekete, vagy fehér valami. Azért a kutya intelligenciája 3-4 éves gyermekéhez hasonló. Sokan azon a véleményen vannak, és talán én is hajlok e felé, hogy ezt osszam, hogy például a gyerekeknek az első 3 életévükben mozgóképpen nem is nagyon kellene, hogy találkozzanak. Azt gondolom, hogy minden gyermeket, attól függetlenül, hogy sajátos nevelési igényű vagy nem, egyénileg kellene differenciálni, amit a tananyagok és különböző törvényi hozások nem nagyon engednek meg. Úgyhogy ilyen szempontból a versek olvasása, a verstanulás, versmondás terápiás értékkel is bírhat, és tényleg nagyon sokszor segíthet nehéz helyzetekben. Ha megkapja azt a tervezet, hogy ezt a házat kell felépíteni, egy funkcionális analfabéta, hogy fogja felépíteni ezt a házat? Mit a következőre behozott. Tehát Attila szívesen állít valótlan dolgokat itt rendszeresen, de a következőre behozom. A múltban a csőcseréket azt mindig a szélső jobb adta. A mindiget azt nyilván a rendszerváltás óta értem én. Annál visszább Korponyi Ernő kollégán kívül azt emlékezete senkinek nem ér a kötődésem, tehát szerintem ott a sikernek a receptjét azt valahol német Szilárd konyhájába, a madárteljes pacal környékén kell megtalálni. Hát szerintem ez kétirányú dolog, lehet, hogy már hamarabb kellett volna. Nagyon sok termék még olcsóbb lett, mint ástopp alatt. De ne legyenek tévképzeteink ez sehol. Tehát, hogy se Magyarországon, se Németországban, se Franciaországban, se Amerikában. Nehéz elhinni, amit mondanak, mert a valóságot nem tükrözi. A reklám előtti percekben már egy rendkívül kalandos utazásnak lehettek szem- és fültanúja, kedves nézők, mégis most a következőkben egy szakmai utazásra invitálom önöket. Említettem, hogy vendégem a stúdióban dr. Kovács Anita, és folytassuk talán a beszélgetésünket azzal, amit az utolsó percekben ígértem, mégpedig rátérünk a szakmai részére annak, amit te is említettél. Legjobb tudomásom szerint vegyészettel foglalkozol, és vegyészetet is oktatsz talán Kínában. A vegyészetnek meg tudnád ismételni, kérlek, melyik alágát választottad, mint fő kutatási területed? Tehát én hallgatókoromban is legjobban a szerves kémiához, és annak egy nagyon speciális alágához, a gyógyszerkémiához vonzódtam egész tanulmányaim alatt, és hát meg kellett tanulni a többi részt is, de nekem mindig a szerves kémia volt a szívem csücske, és én mindig szintetizálni akartam, tehát nem ilyen elméleti kémia szakágra szerettem volna menni, hanem a laborban öntögetni, ahogy az átlag emberek szoktak fogalmazni a vegyészekről. Igen, van egy ilyen általános elképzelés, hogy a vegyész az mit csinál, csak a kis csészékből, meg egyéb ilyen üvegekből önt át a másikba, és igen, akkor a kékből lila lesz, a pirosból sárga lesz, igen, meg kifut az elegy. Igen, most a nézőknek... Nyilván nagyon banális elképzelés. Igen, a nézőknek elmondanám, hogy amikor ők a filmekben látnak valami labor hátteret, valami labort szeretnének az alkotók bemutatni, többnyire színes löttyöket mutatnak. Na most elmondanám, a kémiában az anyagok nagyon nagy százaléka színtelen vagy fehér. Tehát ez csak a látvány miatt nyilvánvalóan csak a látvány és a fokozás miatt. És igen, tehát az emberek azt gondolják, hogy mi öntögetünk valami furcsa anyagokat, furcsa eszközökkel, furcsa lombikokból. Sok hűmögés közepette. Igen, és ugye az ember úgy képzel el egy kutató tudóst, hogy hát ilyen Einstein frizurával és stb. Ehhez azért nyilván sokat hozzátett egyébként a Visszajövőben filmek is, a professzornak ott is, ugye, amikor égnek át a haja. Igen. Nyilván ez stigmatizálja valahol ezt a tudományágat, de mégis ettől függetlenül említetted ugye a szintézis kifejezést. Igen. A szintézis valójában mit jelent ebben a kontextusban? Mit csinál az, aki szintetizál? Tehát megalkotni egy molekulát. Tehát például van egy papír, fogunk egy ceruzát, és akkor elkezdünk egy valamilyen, mondjuk egy szerves kémiai molekulát fölrajzolni,
rajzolhatunk föl olyan molekulát, amit jelenlegi tudásunk szerint még nem tudunk megalkotni. Tehát ez a szintézis, ez a kémiailag való megalkotás, létrehozás tulajdonképpen, és van mondjuk a fejünkben egy elképzelés, hogy milyen molekulát, szerkezetet kellene megalkotni, létrehozni kémiai lépések sorozatából. Ezt jelenti a szintézis, és engem mindig ez érdekelt, hogy én ilyen szeretnék lenni, aki a laborban öntöget, és ilyen kémiai lépéseket csinál, hogy ilyen fantasztikusan kinéző molekulákat alkosson meg. Tehát én, mint szerves kémikus, én anyagokat rakok össze, vegyületeket öntök össze, különböző hőmérsékleten, különböző nyomáson, különböző pH-n, különböző ideig, különböző katalizátorokkal, reagensekkel, hogy annak érdekében, hogy az a kívánt molekula, amit mi a papírra lerajzoltunk, azt létrehozzuk. És az, hogy hogyan hozzuk létre, azt úgy tudjuk, hát mondjuk megtervezni vagy kitalálni, hogy a kémiai alaptudásunk, amit mi tanultunk mondjuk szerves kémia órán, hogyha van egy ilyen csoport, és amolyan csoporttá szeretném átalakítani, akkor ezt milyen reagensekkel, milyen reakciótípusokban tudom megtenni. Tehát mi játszogatunk ezekkel, hogy milyen lépéseket, milyen reagensekkel, milyen körülmények között vitelezzünk ki a kívánt molekula érdekében. Tehát a preparatív szerves kémikusok így dolgoznak. Rendkívül időigényesnek hangzik az, amit mondasz. Mennyi idő például egy ilyen molekulának a létrehozása? Ez borzasztó változó, tehát attól is függ, hogy egy molekula mekkora és milyen bonyolultságú. Tehát 30 lépéses szintézis is elképzelhető simán, vagy vannak sokkal egyszerűbb, mondjuk 5 lépésben megcsinálhatók. Tehát erre nincs egy általános válasz, mert ez rendkívül függ attól, hogy mennyire bonyolult a molekula szerkezete, milyen úgynevezett funkciós csoportok vannak benne, rengeteg tényezőtől függ ez. Ugye az én molekulám, az én doktori disszertációm molekulájának a szintézis megoldása, ami biológiában is működött aztán, ez körülbelül 3 évet vett igénybe, csak a laborban, és tehát mostanában tehát simán elképzelhető, hogy ez hosszú évek, mire egy kutatócsoport meg tud csinálni egy bizonyos molekulát, mert ugye most már nyilván afelé megy a világ, hogy nem úgy, mint mondjuk 100 évvel ezelőtt még egyszerűbbeket csináltak, mert ott tartott a tudomány. Most már ugye rengeteget fejlődött a tudomány, egyre bonyolultabb, nehezebben megoldható előállítási módszereket, folyamatokat tudunk megcsinálni, szintéziseket, egyre csak bonyolódnak ezek, vagy például, amit régen megcsináltak, de mondjuk egy bonyolultabb úton, ma meg ki szeretnének hozzá találni egy egyszerűbb eljárást, egy egyszerűbb szintézisutat. Tehát ez egy lépés is lehet 2 nap, vagy egy lépés is lehet mondjuk 2 óra. Ez nagyon anyagfüggő, nagyon molekulafüggő. Ez szerint akkor tudjátok alkalmazni a mesterséges intelligenciát is ebben? Én a mesterséges intelligencia alkalmazását a kémiai szintézis terén abban látom egyenlőre, hogy mondjuk beírom a mesterséges intelligenciának, hogy adj tippeket, hogy én ezt a molekulát szeretném megszintetizálni, és akkor eleresztheted a fantáziádat, szabadjára engedheted, bármit beírhatsz neki, és ő a tudományos adatbázisokból, tehát érted, amennyi cikk van, az eddigi ismeretek szerint, tehát ő nem tud újat kitalálni, vagyis én nem tudnám, hogy ő újat kitalálni, hanem ami eddig fölhalmozódott tudás, azt ő ugye pár másodperc alatt átfésüli, és kidobja neked, hogy erre a XY molekulára ez az 5 javaslatom van, hogy így tudod megoldani. És ugye ez rendkívül
És akkor a vegyésznek az a feladata, hogy ő átgondolja, hogy amit az AI mondott, az mennyire racionális. Tehát kell oda szerintem még legalábbis most kell ember, tehát arra, hogy mi inspirációkat, ötleteket kapjunk, hogy mi hogyan kellene szintetizálni, mert egyébként ugye nekünk kellene végigböngészni az összes irodalmat. A tudományos irodalom olvasása az rendkívül fontos, tehát az embernek lépést kell tartania a tudománnyal napi szinten, mert ugye tudnunk kell, hogy egy kutatócsoport Philadelphiában, vagy egy kutatócsoport Shanghaiban leírta már azt a szintézist, amit én akartam kitalálni. De akkor én ugye már ne dolgozzak azon, mert már más leírta. Tehát olyannal kell foglalkoznunk, amit más még nem írt le, erre kell, meg arra kell a tudományos irodalom, hogy tudjam, hogy mások mit, hogyan oldottak meg, ami hasonló az én problémámhoz, és segíthet az én szintézisem megoldásában. És akkor a mesterséges intelligencia ebben segíthet, hogy segít átnézni a tudományos szakirodalmat, és segít tippeket adni arra, hogy hogyan szintetizáljak meg valamit, milyen lépésekkel, milyen körülményekkel, milyen kiindulási anyagokból, és aztán a vegyész átgondolja, hogy ez mennyire racionális. Tehát oda azért még kell az emberi agy, szerintem még legalábbis ezen a szinten, lehet mondjuk 20 év múlva már nem kell, és tehát ezt látom most, és szerintem utána mondjuk 10-20 éven belül. Annyira gyorsan fejlődik a mesterséges intelligencia, hogy igazából megjósolni se tudom, hogy mikor, de mondjuk legyen 15 év, hogy például gyárakban, amikor majd kiváltják az embereket a kémiai robotok. Azok a robotok, mert mondjuk a kénsavat, mondjuk a laboránsnak, asszisztensnek kell önteni, meg az anyagokat a laboráns, a dolgozó, a vegyész önti össze, és akkor én nagyon elképzelhetőnek tartom, hogy ki fogja ezt váltani az, hogy lesznek robotok, és akkor ők öntögetik össze a savakat, molekulákat, akármiket, ami kell ahhoz a szintézishez, tehát automatizálva lesz már a szintézis is. Hogy ekkora vegyésznek mi lesz pontosan a dolga, azt nem pontosan látom még, de mindig lépést kell tartsunk a mesterséges intelligencia fejlődésével, és ahogy megy előre a világ, hogy azért még mi is a tudásunkkal hozzá tudjunk tenni ehhez. Úgyhogy most ez a tudományos irodalom átböngészése és földolgozása, értelmezése, hogy nekünk kutatóknak, tudósoknak egyszerűbb legyen, ezt én nagyon hasznosnak tartom, hogy rövidebb idő alatt föl tudom dolgozni a szakirodalmat. Én szeretek öntögetni a laborban, tehát én szeretek szintetizálni, azt még egyelőre nem szeretném, hogy engem kiváltson a laborban, de el fog jönni ez az idő is. Nyilvánvalóan mindenki a saját szakmáján belül is átértékeli azt, hogy vajon miként lesz majd képes a mesterséges intelligencia átvenni, vagy pedig jó esetben ugye kiegészíteni a saját szakmáját. Ugyanúgy megvan ez egyébként, hogy a saját területemből indulok ki a nyelvoktatásban is, ezen kívül pedig a televíziós műsorkészítésben is. Ezt is hozzá kell tenni. Képzeljük el azt az ideális esetet, hogy megvan a molekulánk, készen van, a kutatási célt úgymond elértük ezen tekintetben. Hogyan kapcsolódik mégis ez ahhoz a következő részhez, amiről még mindig fontos lenne, hogy beszéljünk, az úgynevezett rákdiagnosztika. Legjobb tudomásom szerint egy rákdiagnosztikai szűrésnek a szintézisének a megoldásához járultatok a kutatócsoporttal együtt hozzá. Tudnál egy kicsit erről mesélni, hogy mit jelent ez, milyen jelentősége van, és milyen változást hozhat ez a jövőben? Igen, természetesen. Tehát ennek az ötlete ilyen vegyész 5 éves koromban merült föl az én akkori biológus főnökömtől. Tehát az ötlet az a biológusoktól származik, hogy meg kellene szintetizálni egy olyan molekulát, amit mi mint diagnosztikai eszköz, orvosdiagnosztikai eszköz a rák diagnosztikájában tudnánk használni. És ezt ugye 3 vegyészre bízta, az én akkori vegyész témavezetőm főnökömre, a férjemre, aki szintén dolgozott ennek a biotechnológiai cégnek, és rám,
És akkor azt gondoltuk, hogy nekem ez egy kiváló doktori disszertációs téma lenne, kiváló kutatási téma lenne, és akkor mi vegyészek összedugtuk a fejünket, megnéztük a szakirodalmat, és akkor elkezdtünk próbálkozni. Na tehát ez a molekula, mint ahogy mondtuk is, ez nem rák ellenes gyógyszer, hanem ez arra szolgál, hogy a rákos sejteket, a rákos elváltozásokat minél hamarabb tudjuk detektálni. Tehát egészen korai fázisban, már néhány rákos sejt megjelenésénél ki tudjuk mutatni ezzel az úgynevezett biolumineszcens technikával, biolumineszcens kimutatási módszerrel, detektálni tudjuk a rákos sejteket. Ez most olyan fázisba tart, amikor sikerült ezt megszintetizálni, ezt a vegyületet, és akkor átadtam az én kiváló biológus kollégáimnak ezt az anyagot, és ők letesztelték ugye először Petri csészében sejteken, és utána egerekben is letesztelték, egy speciális műszer is kell hozzá, amiben az egeret betesszük, és akkor ez a speciális műszer egy monitorral összekötve, a monitoron lehet látni az egeret, bent ebben a úgynevezett in vivo imaging kamrában látjuk a kis egérkét, és akkor a monitoron kirajzolódnak különböző színnel, tehát ilyen piros, kék, sárga, zöld színekkel, attól függően, hogy milyen sűrűségű ott ez a tumoros sejtek, és kirajzolja a monitoron az in vivo imaging kamra, hogy hol található az egérben a rákos elváltozás. Tehát ez a teste bármely részében kimutatja. Ez a biolumineszcens kimutatási módszer például a fluoreszcens kimutatási módszerekkel szemben, ami szintén egy ilyen világítós technika, 100-szor érzékenyebb. Tehát ennek az a lényege, tehát ez a mindennapi embert, ez úgy érinti, hogyha ez a technika létezne a klinikumban, napi szinten való használaton, hogy amikor mondjuk lefuttatnánk egy ilyen tesztet egy emberre, hogy észrevennénk, hogy Józsi bácsiban van pár rákos sejt, és akkor megtenné az orvos a szükséges lépéseket, hogy ezt minél hamarabb tudják kezelni, és már nem előre haladott stádiumban derül neki, amikor már lehet, hogy meg sem menthető az adott páciens. Tehát ennek nagyon, nagyon nagy jelentőségét látom, úgyhogy én ennek a szintézisén dolgoztam, ennek a szintézisét oldottuk meg mi vegyészek, ebből született a doktori disszertáció, aminek része volt a biológiai felhasználás, tehát biológiai cikkeket is publikáltunk róla, hogy hogyan lehet ezt sejtekben, egerekben használni. Nyilván ennek a következő lépése az lenne, hogyha tovább tudnánk ezt vinni majd emberi alkalmazásra. Zajlanak már ilyen törekvések? Ugye ez a dolog sajnos ott abba maradt, tehát lehetne folytatni természetesen. Ez a dolog akkor maradt abba, amikor én kimentem Kínába 2020-ba. Ugye ott nekem az oktatáson kívül nekem egy kutatási projektet is föl kellett vázolnom, hogy mit szeretnék kutatni, és természetesen vittem az én kis molekulámat, amit egyébként úgy hívnak, hogy luciferin. Mire ez a találó név egyébként? A luciferin, az, hát soha nem találnád ki, ez a Szent János bogár, amitől világít molekula, ezt úgy hívják, hogy luciferin. Tehát a Szent János bogár sárgás-zöld színe, amit ő kibocsájt, Szoktuk mondani, ilyen fluoreszkáló színe van, vagy nem is lehet, hogy az nem fluoreszcencia, bocsánat, van egy másik. Az lumineszcencia. Lumineszcencia, köszönöm. Tehát nagyon fontos, hogy meg tudjuk különböztessük meg a lumineszcencia, ezen belül a biolumineszcencia, a fluoreszcencia és a foszforeszcencia kifejezéseket, ami mögött háromféle fizikai, kémiai háttér van. Ebbe most nem mennék bele. Nem is probléma, természetesen. Tehát ezek háromféle fizikai, kémiai reakció sorozaton alapulnak, és ez a lumineszcencia egy borzasztó érzékeny technika, amit használunk mi, vagy biológusok használnak egyébként. Tehát a Szent János bogár
molekuláját, amitől a kis bogár világít, ez a sárgás-zöld anyag, ezt az anyagot használtuk fel mi, és nem kivontuk bogarakból, tehát mi egy bogarat se öltünk meg. Félreértés ne essék, mi egy bogarat sem pusztítottunk el, mi nem kivontuk belőlük, hanem mi mesterségesen a laborban előállítottuk azt, amitől a Szent János bogár világít. És ezt alakítottuk tovább. Tehát ez még további szintézis lépéseken ment keresztül, csak az volt az alapja az egésznek. És ez a Szent János bogár luciferén, ez a biológiában, mint ilyen kimutatási technika, ez egy nagyon elterjedt. Ezt nem mi találtuk ki, tehát ez már régóta létezik, legalább 20 éve szerintem. És a luciferin szó a Luciferből ered, a Lucifer pedig a latin lux ferro kifejezésből ered, ami azt jelenti, hogy fényhozó. Egyébként most latinul is elkezdtem a természettudomány miatt tanulni, ugyanis az angolban, az angol nyelv, ha én jól tudom, de ebbe, ha nem, nincs igazam, javíts ki, én azt olvastam, hogy az angol nyelv 60%-a latin eredetű. Elég erősen, igen. Visszavezethető. Ugye, ófrancia latin eredetű, és a természettudományban ez még magasabb százalék, igen. Tehát amikor én tanítok angolul kémiát és fizikát, vagy bármilyen természettudományt, én nagyon fontosnak tartom, hogy a gyerekeknek elmondjam, hogy ez vagy latin, vagy görög eredetű ez a szó, és mit jelent. És a gyereknek egy kis fény gyúlik az agyában, hogy erre nem is gondoltam, vagy ezt mi nem is tudtuk, vagy ilyesmi. Na most ezért én elkezdtem, hát ilyen természettudományos szinten latint tanulni, tehát én nem Szenekát akarok olvasni, hanem a természettudományt akarom jobban megérteni a latin szavak által. Úgyhogy, de ezt azelőtt is tudtam, ezt a lux ferrót, ami azt jelenti, hogy fényhozó, mivel ez a molekula világít egy enzim-szubsztrát rendszernek köszönhetően, kölcsönhatás rendszernek köszönhetően, úgyhogy ez a luciferin molekulát módosítottuk mi tovább, ami által ez a fény jelenség létrejön. Csak annyi hozzáfűzni valóm lenne itt az előbbiekben elhangzottakhoz, hogy talán még egyszer egy orvostanhallgató ismerősöm, aki annyira jól nem beszélt angolul, megkeresett, szájsebész. Úgy emlékszem, hogy talán az volt akkoriban azt tanulta. Megkeresett azzal kapcsolatban, hogy volna egy cikk, egy ilyen kétoldalas cikk, amit szeretné tudni, hogy miről szól, de angolul van, és hogy le tudnám-e neki esetleg fordítani, vagy úgy mondjam el a lényegét, körülbelül miről van szó. És emlékszem, hogy annak a cikknek a fordításához kellett eleve egy angol-magyar szótár, egy latin-magyar szótár, egy latin-angol szótár, és mellé egy orvosi magyar szótár. Tehát csak, hogy az összetettségére utaljak egyébként annak, és emlékszem, hogy a szövegnek a nagy része az mind a latin és az angol nyelvnek az ilyen együtteséből alakult, úgyhogy egy rendkívül összetett dolog. Igen. Az utolsó 2 percben engedd meg még esetleg, hogy azzal kapcsolatban kérdezelek, hogy milyen jövőbeli terveid vannak. Nagyon szorít a műsoridő minket, mégis szeretném, hogyha talán így kereken tudnánk lezárni ezt a műsort. Mit tervezel a jövőben, milyen főbb céljaid vannak? Tehát ugye most mi Shanghaiban lakunk a férjemmel, és jelenleg ebben a pillanatban is zajlik a mi kínai zöldkártyánk végleges letelepedési engedélyünk intézése. Ezt a kínai hatóságok már el is kezdték, és úgy látom, hogy a kínai állam, a hatóságok nagyon örülnek, hogy mi ott szeretnénk maradni. Én Shanghaiban most, ahol egy brit iskolában tanítok, én úgy érzem, hogy nagyon megtaláltam a helyemet. Jelenleg egy olyan programot fogok szeptembertől vezetni, egy brit és amerikai orvosi egyetemre fölkészítő programot, tehát amiben szerves kémia, gyógyszerkémia, orvosi kémia, amit tulajdonképpen az elmúlt 14 évben is csináltam. Úgyhogy a kínai gyerekeket én az amerikai és brit orvosi egyetemi tanulmányaikra fogom fölkészíteni, kémia diákolimpia fölkészítést fogok vinni. Emellett van az iskolánkban professzor Lee, aki a Harvardról nyugdíjba ment
kínai biológus professzor. Vele elkezdünk közösen egy biológiai kutatást, amiből én a Szegedi Egyetem biológia doktori iskolájába már be is jelentkeztem, és mivel professzor Lee-vel publikálni szeretnénk az eredményeinket, és úgy gondoltam, hogy ha már úgyis publikálunk, legyen valami kimenetele, ezért elkezdtem a Szegeden, ha már itt annyi minden sikerült, akkor úgy gondoltam, hogy itt egy egyéni felkészülés keretein belül shanghai kutatással csinálok egy biológia PhD-t. Emellett Debrecenben csinálom a neveléstudományi doktori iskolát, mivel ugye bekerültem nemzetközi oktatási rendszerbe, és rengeteg téma eszembe jutott, hogy miről lehetne publikálni, úgyhogy ha már publikálunk, akkor legyen valami kimenetele. Latinul tanulok, hát ugye van egy 8 órás állásom, úgyhogy nem fogok unatkozni most, amikor visszamegyünk Kínába. Mi végleg ott szeretnénk maradni, és nekem a szívügyem, hogy a kínai-magyar, magyar-kínai kapcsolatokat minél magasabb szintre vigyük, tehát én egyfajta, mint kulturális összekötő a két ország között. Én nagyon szívesen vállalok egy ilyen szerepet, hogy a magyarok még többet megtudjanak Kínáról, a kínaiak Magyarországról, és még szorosabbá fűzzük a kínai-magyar kapcsolatokat kulturális, oktatási szinten. Egy legeslegutolsó kérdés, amire csak egy igent vagy egy nemet szeretnék kapni. Várhatunk még haza? Én évente egyszer jövünk haza a férjemmel, a júliust azt mindig itt szeretnénk tölteni. Nagyon intenzíven szoktak telni ezek a júliusi hónapok, ahogy a rengeteg média megjelenéssel. Rokonlátogatás, családlátogatás, barátok, tehát aki szeretne velünk személyesen találkozni, jó előre szóljon, és júliusra jelentkezzenek be. Jelentkezzen be jövőre. Igen. Nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Sok sikert kívánunk nektek Kínában is. Szombaton indultok, amint tudom, majd itt ugye augusztus elején, és várunk vissza majd szeretettel akár az Egyetem TV stúdiójába, ezen kívül pedig Szegedre is. Köszönöm. Nagyon szépen köszönöm a meghívást, nagyon élveztem a beszélgetést. És a kedves nézőknek is köszönöm szépen, hogy ebben a tandemadásban is velünk tartottak. Tartsanak velünk legközelebbi tandemadásainkban is, hétről hétre. Viszontlátásra!